Köszönöm szépen, nagyon finom volt a kávé. Opa! Tessék! Köszönöm! Milyen kártya ez? Revolut kártya, nem hallottál még róla? Soha. Ön is úgy járt, mint Anna, és még soha nem hallott a Revolutról, de ezen szeretne változtatni, akkor most tartson velem. 2016-ban terjedt el a fintech kifejezés, amely a Financial Technology rövidítése. Ezt olyan startupokra, pénzügyi startupokra használjuk, amelyek nagyban építenek a mesterséges intelligenciára, illetve legfőképpen a mobiltelefonos applikációkat használják. Ezen vállalkozások vonzereje abban rejlik, hogy nagyon alacsony költséggel működnek, illetve felületük nagyon egyszerű és felhasználóbarát. A videón is jól látszik, hogy egy nagyon egyszerű, könnyen használható weboldallal van dolgunk, amelyen minden információt megtalálunk. A Revolut számos pénzügyi szolgáltatást kínál ügyfelei számára, akik mobil alkalmazás segítségével kezelhetik pénzügyeiket, végrehajthatnak átutalásokat, ellenőrizhetik kiadásaikat, illetve sok más pénzügyi műveletet hajthatnak végre. Mindemellett biztosítást köthetnek, illetve megtakarítási számlákat is létrehozhatnak. Végül, de nem utolsó sorban, a Revolut felhasználók bitcoinokat, azaz kriptovalutákat is vásárolhatnak az alkalmazás segítségével. A Revolut egyszerre van jelen a hagyományos, digitális bankok, illetve a fintech világában is. Folyamatosan új szereplők érkeznek a piacra, ezáltal a Revolutnak rengeteg versenytársal kell megküzdenie. Ott van például az N26, amely egy nagyon népszerű európai digitális bank. Mobil alkalmazása segítségével az ügyfelek bankszámlát, illetve bankkártyát igényelhetnek. Illetve ott a Wise, amely mára már nem csak nemzetközi átutalási szolgáltatást kínál, hanem különböző pénzügyi termékeket is bevezetett, mint például a Borderless bankszámlát. Azonban mivel nyújt többet a Revolut versenytársainál? Egy kiemelkedő előnye, hogy lehetővé teszi a felhasználók számára a kedvező árfolyamon történő nemzetközi devizaátváltást. A kriptovaluták kedvelőinek pedig hatalmas előnyt jelent, hogy alkalmazáson belül vásárolhatunk részvényeket, bitcoint. Kínál metálkártyát, amely különleges előnyöket és prémium szolgáltatásokat kínál, mint például kiterjesztett biztosítások és különleges partnerajánlatok. Különböző közösségi funkciókkal segíti a barátokkal történő pénzügyi megosztást és csoportos kiadások nyomon követését. Ha valaki úgy dönt, hogy saját Revolut kártyát szeretne igényelni, ezt megteheti mind a weboldalon, mind pedig az applikáción keresztül. Kiválaszthatjuk, hogy milyen színű kártyát szeretnénk, díszíthetjük emojikkal, illetve egyedi szöveget is írhatunk a kártyára. Ez nagyon modern, nagyon egyedi szolgáltatás, ezért úgy gondolom, hogy ezzel elsősorban a fiatalabbakat szeretném megcélozni a Revolut, azonban természetesen minden más korosztály talál magának egy olyan kedvező szolgáltatást, ami miatt megérné a Revolutot választania. Lássuk, hogyan teremt bevételt a Revolut. Többféle szintű csomag közül választhatnak az ügyfelek. Ezek közül a standard csomag esetén nincsen számlavezetési díj, mindössze egy egyszeri kártyadíjat kell kifizetni, ami 3000 forint, illetve a különböző nagyobb volumenű tranzakciók esetén kell kezelési költséget fizetni. A további csomagokban pedig a kártyát havi vagy éves díj terheli. A Revolut különböző díjakat és jutalékokat számít fel az ügyfeleinek, például ATM használati díjat bizonyos korlátozott bankszámlák esetében, valamint díjakat a meghatározott pénzügyi tranzakciókért. A cég védelmi mechanizmusa nem annyira biztonságos, mint egy hagyományos bank esetében. Az online pénzügyi szolgáltatások használata során mindig fennáll a kiberbiztonsági kockázat lehetősége. Az adatlopás és csalás veszélyei mindig jelen vannak. A felhasználók gyakran számolnak be ellenőrzésekről, amik nem köthetőek a pénz összegéhez, ilyen esetben be kell számolni a kapott pénz származásáról, ellenkező esetben tiltják a fiókot. Az eredményeket tekintve pedig hazánkban 900 000 ügyféllel büszkélkedhet a cég, céljuk év végéig elérni az 1 millió főt. Jelenleg kifejezetten a magyar piacra tervezett termékek bevezetésére összpontosítanak, elsősorban hiteltermékek tekintetében.